Jó mondtam? Szóval szerintem felismertem belőle, hogy nem. Jó, van minden. Good evening once. Jó estét. We are continuing our journey through the Bible. Folytatjuk tovább a bibliai And we utazásunkat, are in the book of Numbers. és Mózes 4. könyvében vagyunk. First 3 chapters we looked at last week. We looked at the organization of the camp and how God's a God of order. Megnéztük múlt héten az első 3 fejezetet, hogy hogyan rendeződött el a tábor, és azt láttuk, hogy Isten a rend istene. Now we're going to deal with some of the duties in chapter 4 of some of the Levitical tribes, and also some interesting stuff in chapter 5. So. Meg fogjuk nézni a 4. fejezetben, hogy pontosan mi is a lévitáknak, a lévi törzsének a dolga, meg még az 5 Mózesben egy-két érdekes dolog lesz. I know on Sunday I said we're going to get through 4, 5, and 6, but I'm just planning 4 and 5 tonight, so we'll see. Vasárnap azt ígértem, hogy 4, 5, 6, de szerintem csak 4, 5 lesz belőle ma. The Lord spoke to Moses and Aaron, saying, "Take a census of the sons of Kohath from among the sons of Levi by their clans and their father's house, from 30 years old up to 50 years old, all who can come on duty to do the work in the tent of meeting." Ezután így szólt az Úr Mózeshez és Áronhoz: vedd számba Kehát fiait, Lévi fiai közül nemzetségenként és nagycsaládonként 30 évesektől fölfelé az 50 évesekig, minden hadköteles, hogy munkát végezzenek a kijelentés sátránál. In the Bible, when it came to the Levitical tribe, they would start their work at the age of 30. A Bibliában Lévi törzse az 30 éves korában kezdi el a szolgálatot. And so the question we need to ask is, what did they do up until 30? És felmerül a kérdés, hogy hát 30 éves korokig mit csináltak? Now today, kids in their 20s are notorious for laziness and for being worthless. No offense, but manapság a tinédzserek meg a 20 évesek azok nagyon ilyen lusták és szívesen nem csinálnak semmit. I heard or I read last year that the American Psychiatric Association or something. Ha jól emlékszem, tavaly olvastam, hogy egy cikkben, hogy az amerikai pszichiátriai társaság They came out with a statement and they redefined adolescence. Kijöttek egy megállapítással, ami alapján újra definiálták a tínédzserkort. Now, my generation, when you were 18, a lot of people, they left, moved out of the house. Az én generációmból, aki 18 éves lett, nagyon gyakran az elment otthonról. Now what they said is now the teenage years actually pull out into the mid to late 20s. És most meg azt mondják, hogy ez a 10 éves kor, ez most már lassan a 20-as évek közepe végéig is kitolódik az embernek. You know, young people are just concerned about partying and living in the moment and whatnot. Amikor a fiatalok csak így a bulizásnak élnek, meg a pillanatnak élnek. And so we shouldn't look at today's youth and compare them to the youth of the tribe of Levi. Úgyhogy a mai fiatalokat nem szabad Lévi törzsének a fiataljaihoz hasonlítani. What would happen is you would be preparing your whole life to start your work. Mert hogy ott az történt, hogy az ember egész életében készült arra, hogy majd elkezd dolgozni. In chapter, I think 8, it talks about how the Levites start serving when they're 25. A 8-as fejezetben van az, hogy a léviták elkezdenek szolgálni, mikor már 25 évesen. And what it was is you had like the 5-year internship. Tulajdonképpen ez egy ilyen 5 éves, hogy hívják ezt? Gyakornoki képzés. You were like an apprentice for 5 years. 5 évig tanítvány volt az And then ember. when you were 30, they considered you to be in the prime of your life. És amikor 30 éves lett az ember, akkor volt így az életének a teljében. And so you would work as a priest, you would minister for 20 years. És onnantól kezdve papként lehetett szolgálni 20 évig. And then when you were 50, you would stop serving as a priest. És 50 éves korában pedig abba hagyta a szolgálatot, a papi szolgálatot. You wouldn't have retirement. Actually, retirement is not a biblical concept. És nem volt akkoriban nyugdíj, sőt azt is mondanám, hogy maga a nyugdíj nem biblikus koncepció. It's something in the modern world where you're rewarded for 40 years of
service to society or however many years. Ez tulajdonképpen a modern kornak a vívmánya, hogyha az ember 40 vagy 40 plusz évig szolgálta a társadalmat. You know, and people, they look to retirement as, whew, it's going to be great. Az emberek úgy tekintenek a nyugdíjazásra, hogy jaj, de jó lesz már végre. I'm going to travel, I'm going to just enjoy myself, do whatever. Elkezdek majd utazni, meg élvezem az életet, ilyenek. The Bible doesn't know anything of retirement. Viszont a Biblia nem tud Now, semmit a nyugdíjba I'm not saying that vonulásról. retirement's bad, you know, it is going to be a good thing. I don't know if like people our age will get it, but you know, you should plan for retirement. Nyilván nem azt mondom, hogy rossz dolog a nyugdíjazás, vagy ilyesmi. Lehet, hogy nekünk még lesz nyugdíjunk, lehet, hogy nem. Érdemes előre tervezni. But what would happen is after 50, you would become like a mentor. De akárhogy is, a léviták az 50 éves koruk után ilyen mentorokká váltak. You would help younger priests. You would pour out the wisdom of your years into them. A fiatalok papokat kezdték el segíteni, a bölcsességet, amit felhalmoztál az életben, azt kellett az ifjaknak átadni. And so it was a continual training of the priests. Így működött át a papoknak a folyamatos képzése. And you know, those guys that were older than 50 would train the young guys. De az 50 éve fölöttiek képezték a fiatalokat. And then when they were 30, they would be full-on priests doing the work of the ministry. Akik ugye aztán 30 éves korban teljes jogú papok lettek és csinálták a szolgálatot. But it wasn't just, you know, sitting in classes and listening to lectures. It was hands-on doing things. De hát a felkészülés sem abból állt, hogy üldögéltek tanórákon és hallgatták, amit mondanak nekik, hanem ott is gyakorlati módon képződtek. But you would come on duty from the ages 30 to 50. Tulajdonképpen 30 és 50 éves korak között szolgált az ember papként. Now, again, the life expectancy was a lot shorter back then. Nyilván akkoriban azért a várat élettartam is rövidebb So volt when you were jóval. 50, you were old. 50 évesen az ember már öreg volt. Nowadays, 50 is not that old. Hát manapság az 50 az egyáltalán nem öreg. I remember when I was young, I used to think 40, gosh, you're old. Emlékszem, amikor fiatal voltam, akkor is 40 éves valaki, te jó, hogy ez milyen öreg már. Now that I'm over 40, it's like, nah, 40 ain't old. Like 80, that old. Most, hogy már 40 év fölött járok, akkor mondjuk, hát a 40 az nem öreg, hát a 80 az már igen. This is the service of the sons of Kohath in the tent of meeting, the most holy things. So this family would deal with the most holy things. Ezt Kehát fiainak a tennivalója kijelentés sátrán az igen szent dolgokkal. Tehát az ő dolguk volt az igen szent dolgoknak. And what Numbers is going to describe here is how basically they packed everything up to protect it when they moved. Tehát a négyvezesi tulajdonképpen arról beszél, hogy hogyan csomagolták össze a dolgokat, hogy biztonságban el tudják szállítani azokat. You've all moved and packed before. Mindenki pakolt már össze, meg akár You költözött know is. that there's important stuff, you know, you need to protect. Ugye az ilyen fontos, értékes dolgokat külön be kellett csomagolni, megvédeni. And it's always a good thing to unpack. És mindig jó dolog kicsomagolni. To feel like you're home and we're going to pack for a while. És úgy van az ember, hogy na végre hazaértünk, most már nem kell This csomagolni family, megint. they would always be on the ready to pack and move. De ez a család, ez folyamatosan összepakolt és készen állt arra, hogy Okay, when induljon. the camp is set out, Aaron and his sons shall go in and take down the veil of the screen and cover the ark of the testimony with it. Amikor elindult a tábor, menjen be Áron a fiaival, vegyék le a betakaró kárpitot, és fedjék be azzal a bizonyság ládáját. So the curtains in the most holy place, they actually serve two purposes. Tehát a szentek szentjének a kárpitja, ez a függöny, ez két célt is szolgált. It separated the holy place from the most holy. Egyrészt a szentét választott el a szentek szentjéből, But also, it served as wrapping és azzal együtt egy takaróként is to szolgált, protect the ark. And God is being very practical. hogy megvédje a ládát. Isten ugye nagyon gyakorlatias. And so if you would read down to verse 14. Egészen a 14-ig. Tegyenek arra delfinbőr takarót, terítsék le egy csupa kék bíborból készült ruhával, és dugják bele a rúdjait. Az áldozati kenyerek asztalát is terítsék le kék bíborruhával, tegyék rá a tálakat, serpenyőket, kelyheket és itoláldozati korsókat. Legyen rajta a szent kenyér is. Terítsék le karmazsin fonálból készült ruhával, fedjék be delfinbőr takaróval, és dugják bele a rúdjait.
Azután vegyenek kék bíborruhát, és göngyöljék bele a lámpatartót és annak mécseseit, koppantóit, hamutartóit és minden olajos edényét, amelyből feltöltik. Tegyék azt és az egész fölszerelését delfinbőr takaróba, és tegyék a hordozórudakra. Az aranyoltára is terítsenek kék bíborruhát, takarják be delfinbőr takaróba, és dugják bele a rúdjait. Szedjék össze az istentiszteleti edényeket, mind, amelyeket a szentélyben használnak, tegyék kék bíborruhába, takarják be delfinbőr takaróval, és tegyék a hordozórudakra. Azután takarítsák el a hamut az oltáról, és terítsenek rá piros bíborruhát. Tegyék rá az egész hozzá tartozó fölszerelést, amelyel istentiszteletet végeznek, a szenes serpenyőket, villákat, lapátokat, hímtőedényeket, az oltár egész fölszerelését, terítsenek rá delfinbőr takarót, és dugják bele a rúdjait. Okay. Not the most exciting portion of Scripture. Nem a legizgalmasabb rész az igéne. Covering things up with. My translation says goat skin. The Hungarian says dolphin skin. Hogy betakarni a dolgokat. Az én angol fordításom az kecskebőrt mond, az egyik magyar fordítás az delfinbőrt mond. The reason is because the translation of the Hebrew is unclear. Ez azért van ilyen változat, mert hogy annak a szónak a héber, eredeti hébernek a különböző fordítási lehetősége nem egyértelműek. But you see that the way everything was moved, there were poles and everything, so they could carry things, make it easy. De a lényeg igazándiból nyilván az, hogy össze kell pakolni, úgy, hogy jól el lehessen vinni a cuccokat. And I'm thinking about this today. What on earth is the purpose of this? És hogy így ma ezen gondolkozom, ugyan mi a jó ég értelme van ennek? What lesson would God have for us from packing up the tabernacle? Vajon Isten milyen leckét, vagy milyen tanulságot tartogat számunkra abból, hogy itt össze kell pakolni a dolgokat? And the thing that I think God just placed on my heart was to take care of the things He's given you. És Isten nekem azt helyezte a szívemre, hogy figyeljünk oda azokra a dolgokra, amiket Isten nekünk adott. To be a good steward of the things that He has entrusted to you. Hogy jó sáfárai legyünk azoknak a tárgyaknak, a dolgoknak, amiket Isten ránk bízott. And really appreciate what you have. És hogy értékeld azt, amit van. To be content and to be thankful. Hogy legyél hálás, legyél elégedett. I'll be honest. I've been struggling with this today. És meg hogy mondjam, én ezzel küzdöttem ma. Last night we had a little birthday party for Kira. Her birthday was earlier this month, but she wanted a little party for her little girlfriends from the kindergarten. Tegnap volt egy kis buli nálunk, egy születésnapi parti Kirának. Hónap elején volt Kirának a születésnap, de ő most akarta, hogy most legyen a kis óvodás barátnőivel. So we had a few kids over, and it was very loud at our house. Volt néhány gyerek nálunk, úgyhogy jó hangosra sikerült néhány óráig. And I'll be honest, I was struggling with this because I saw the parents, they pulled in these nice cars, new cars, and I'm like, really? És kicsit ilyen bosszankodtam, vagy küzdöttem ez a dolga, hogy jöttek a szülők ilyen szép, új, nagy autókkal, hozták a gyerekeket, és most komolyan. It's not like they rolled up in Mercedes or anything, but you could tell they were newer cars. És nem azt mondom, hogy ilyen óriás Mercedesekkel érkeztek, de hogy ilyen elég új autókkal jöttek. And I was just thinking about this today, like, God, how come I've got a car that's 10 years old? És így mondtam Istennek, hogy lehet az, hogy nekem ilyen 10 éves autóm van. And this is where it gets really bad. This shows the wickedness of my heart. And how come I have another car? És hát itt jön igazániból elő a szívem gonoszsága, és hogy lesz, hogy van még egy autó, which is 10 years old, but has been in the shop for almost 4 months now. They can't figure out what the problem is with my ami other car. szintén 10 éves, de már 4 hónapja ott van a szerelőnél, mert nem jönnek rá, hogy mi a baja. And I'm like, God, why can't I just have a nice new car? És akkor így mondtam Istennek, hogy mi nem lehet nekem egyszerűen egy jó kis új autóm. Yeah, my car is nice, our Toyota, but it's 10 years old. It's got some little problems. It'd be nice to have something nice and comfortable, and maybe a little computer screen in the car or something. És hát jó, persze egy jó autóm van, Toyota, meg minden, de hát azért 10 éves, csak jó van valamilyen frissebb, újabb modell, számítógép ott a közepén. And God is, I've just been struggling with this. És igazából ezzel küzdöttem. I know this sounds really dumb. Tudom, hogy ilyen bénán hangzik. But what God showed me through these few verses is to appreciate what you got
and to take care of it. De igazán, amit itt nekem tanított ebből a néhány igeversből Isten, az, hogy értékeld azt, amit van, és gondoskodj arról, vigyázz rá. And this doesn't just go for physical things. És ez nem feltétlenül csak az ilyen fizikai vagy anyagi dolgokra This vonatkozik. goes for those things that you can't, that are non-tangible. Mert hogy azokra a dolgokra is vonatkozik, amik így nem megfizethetőek. Relationships, A kapcsolatok, people, emberek, your kids, gyerekek, your spouse, házastársad, your friends. barátaid. Are you taking care of those things? Ővelük is törődni kell. Because if you don't take care of those things, man, it's going to go bad. Hogyha ezek a dolgokkal nem törődünk, akkor az is rosszul sülhet el. Are you taking care of things? Tehát gondoskodnunk kell a dolgokról. Are you content? Vajon elégedett vagy? I need to pray for contentment more. Nekem többet kell imádkozni az elégedettségért. You can pray for me because I think I'm just going through this time right now where I seem to be discontent. És hát imádkozhatok értem, mert úgy látom, hogy most egy olyan időszakot élek meg, amikor kezdek elégedetlen lenni. You know, and I don't want to be like that, because when a person's discontent, they make bad decisions and they do stupid things. És hát én nem akarok ilyen, mert ha valaki elégedetlenkedik, akkor hülyeségeket tud csinálni, rossz döntéseket tud hozni. But you know, we gotta just enjoy what God has given you and take care of those things, because what happens when you don't take care of things, they break. Úgyhogy élveznünk kell azt, amink van, meg örülni neki, és odafigyelni rá, vigyázni rá, mert hogyha nem, akkor azok nyilván tönkre mennek. And I think that's really the point here. És úgy gondolom, hogy ez itt a I lényeg. mean, that's what God showed me. Legalábbis nekem Isten ezt mutatta Verses ebből. 15 and 16, you know, continuing this, how the things were covered, and they would cover them with poles, and Eliezer would oversee this. 15-16-os versek arról szólnak, hogy hogyan csomagolnak, hogyan csinálnak, és hogy Eleazár az, aki felvigyázója ennek az egésznek. So if you would read 15 and 16. Miután Áron és fiai elvégezték a szentélynek és a szentély egész felszerelésének a letakarását, a tábor elindulásakor, menjenek oda Kehát fiai, és ők vigyék azokat, de ne érintsék a szent dolgokat, mert akkor meghalnak. Ezt kell vinniük Kehát fiainak a kijelentés sátrából. Eleazárnak, Áron főpap fiának a gondjaira bízták a világításra való olajat, a jó illatú füstölőszereket, az állandó ételáldozatot és a fölkenésre való olajat. Rábízták az egész hajlékot és mindazt, ami ahhoz tartozik, a szentét és a fölszerelését. And then the Lord spoke to Moses in verse 17 and Aaron, saying, Let not the tribe of the clans of the Kohathites be destroyed from among the Levites, but deal thus with them, that they may live and not die when they come near to the most holy things. Aaron and his sons shall go in and appoint them each to his task and to his burden, but they shall not go in to look on the holy things even for a moment, lest they die. Azután így beszélt az Úr Mózeshez és Áronhoz. Ne engedjétek, hogy a keháti nemzetségek törzse kipusztuljon a léviták közül, hanem úgy bánjatok velük, hogy éljenek és ne halljanak meg, amikor közel mennek az igen szent dolgokhoz. Áron és fiai menjenek oda, és szabják meg mindegyiknek, hogy mit tegyen és mit vigyen. Egy pillanatra sem menjen be, hogy megnézzék a szent dolgokat, mert akkor meghalnak. Now, even though the Kohathites, again, they were part of the tribe of Levi, they were not the priestly tribe. Tehát ugye bár a keháti család vagy nemzetség, azok Lévi törzséhez tartoztak, de nem az Áron And they családjába. had boundaries of what they could and couldn't do. Így hát megvoltak a határaik, hogy mit szabad volt nekik csinálni, és mit nem They lehetett. could carry everything, but they weren't to see it, lest they die. Ők vihették ezeket a dolgokat, de nem volt szabad meglátniuk azokat, mert különben meghaltak. Weird, but hey, that's what happens. Fura, de hát ez van. Then the Lord spoke to Moses, verse 21, take a census of the sons of Gershon also by their father's house and by their clans. Read down to verse 28. Azután így beszélt az Úr Mózeshez. Vedd számba Gérson fiait is nagy családonként és nemzetségenként. 30 évestől fölfelé az 50 évesekig vedd számba őket minden hadkötelest, hogy szolgálatot végezzenek a kijelentés sátránál. Ez a gérsoni nemzetségek dolga, amit tenniük és vinniük kell. Ők vigyék a hajlék sátorlapjait, a kijelentés sátrát, ennek a takaróját, a delfinbőr takarót, amely rajta van, a kijelentés sátrának a bejárati függönyét, az udvar szőnyegfalai, a hajlékot és az oltárt körülvevő udvar kapubejáratának függönyét, ezeknek a köteleit és a hozzájuk tartozó egész felszerelést. Ők végezzék el mindazt, amit azokkal tenni kell. Áronnak és a fiainak a parancsa szerint történjék Gérson fiainak minden tennivalója, mindaz, amit vinniük és tenniük kell. Bízzátok rájuk mindazt, amit vinniük kell.
Ez a Gérsomi nemzetségek tennivalója a kijelentés sátra körül Itamárnak, Áron főpap fiának a parancsára végezzék köteles. So they were to take care of the actual tent, and Ithamar, the other son of Aaron, was their overseer. Tehát magát a sátrat ő nekik kellett vinniük, és Áron másik fia, Itamár volt az, aki erre felügyelt. You know, and it's good to have an overseer, someone who says that, you know, doesn't lord it over and is a dictator, but who gives direction. És az mindig jó, hogyha van valaki, aki ilyen felügyelő, nem az, aki így leuralja a helyzetet és így diktál állandóan, de odafigyel is. And Ithamar he's over the Gershonites and the sons of Merari, as we're going to see. És a Gersoniek és a Merari nemzetséget felülvigyázó ez az Itamár. And so when we look at him and his brother was over one family and he was over two families. He had double the work. És hát, hogyha a két fiút nézzük, ugye az egyik fiú annak egy nemzetséget kellett felügyelnie, míg a másiknak ugye dupla annyi, tehát dupla annyi munkája volt. Now that doesn't seem fair, does it? Ez nem fair, nem? Well, we don't know what else Eleazar was doing. He was probably training though with his dad to become the high priest one day. És azt persze nem tudjuk, hogy Eleazárnak még milyen más dolgot, de valószínűleg az apukájával gyakorolta, hogy milyen lesz majd, amikor ő lesz a főpap. But when you think about their family, there were actually four brothers. There were four of them. De ugye, ha az egész családra gondolunk, ott 4 fiú testvér volt. Nadab and Abihu had died because they offered profane fire before the Lord. Nádab és Abihu meghaltak, mert idegen tüzet ajánlottak fel az Úrnak. And so, because they were gone, more was thrown upon Ithamar. És mivel ők ugye már nem voltak, ezért a két maradék fiúra több teher. He was kind of forced into this position. Tehát gyakorlatilag ő csak így megkapta, hogy He ezt was kell csinálni. forced to do more than he probably should have done. És hát kicsit így rá lett erőltetve, és valószínűleg többet kellett elvégezni, mint amit lehetett volna, hogy And kellett it's because volna. in this case his brothers were dead. Mert ugye a testvérek nem tudtak megcsinálni, mert halottak Because they voltak. were dumb. Mert hülyék voltak. They offered in profane fire before the Lord. Ugye idegen tüzet ajánlottak az Úrnak. But here's how this works out in the church, is that some people, they take a lot on themselves and they're more burdened than they should be. És hát a gyülekezetben is igazán kicsit ez van, hogy vannak emberek, akik így nagyon sokat vállalnak, kicsit többet is, mint kéne. And it's kind of because they have to. De egyszerűen azért, mert muszáj. Because there's nobody. Mert nincs senki There's nobody más. to help, to step up. Nincs senki, aki oda lépjen. And so, you know, I would encourage you when you're praying, not just pray for me to be more content. Úgyhogy arra bátorítlak, hogyha imádkozol, akkor ne csak azért imádkozz, hogy én elégedettebb legyek, But pray for God to strengthen those people who are actively doing something in the church. hanem azokért is imádkozzatok, akik a gyülekezetben aktívan csinálnak valamit. That actually see the needs and do things. Meglátják a szükségleteket, és oda lépnek, That we megcsinálják. don't, break under pressure. Hogy ne szakadjunk össze a nyomás alatt. And verses 29 to 33 talk about the Merarites. They would carry the heavy things of the ministry. 29-től 33-as versekig a Merári törzséről van szó, But nemzetségről, we talked about them last week. akik ugye az ilyen nehéz dolgokat vitték, múlt héten is róluk volt. And verses 34 to 48, 34-től 48-ig. you have the final count of the Levites according to their families. Itt van a lévitáknak a végső ilyen megszámlálás a családjaik szerint. And it's from 30 years old, verse 47, to 50 years old, everyone who could come do the service of ministry and the service of bearing burdens in the tent of meeting, those listed were 8,580. Hogy a 47-esben olvassuk, 30 évestől fölfelé az 50 évesekig mindenki, akinek szolgálatba kellett lépnie, hogy végezze mindazt, amit tennie és vinnie kell a kijelentés sátránál, a közülük számba vettek 8580-an voltak. According to the commandment of the Lord through Moses, they were listed, each one with his task of serving or carrying. Thus they were listed by him as the Lord commanded Moses. Az Úr Mózesnek adott parancsa szerint vették számba őket, mindenkinek megvolt a maga tennivalója és vinnivalója. Úgy vették számba őket, ahogyan az Úr megparancsolta Mózesnek. The thing I love about this chapter, even though it's kind of dry, És az a dolog, amit nekem nagyon tetszik ebben a fejezetben, még akkor is, hogy elég ilyen száraz, is that it shows us that every person is important. az azt mutatja, hogy minden egyes ember And fontos. every person has a part to play in the work of God.
És minden egyes embernek megvan a maga dolga Isten munkájában. See, the work of God and the work of the kingdom of God is not limited to a few superstars. Mert hogy Isten országának a munkája az nem néhány szupersztárnak a dolga. Just a few famous preachers or churches. Nem néhány ilyen híres prédikátor vagy gyülekezetnek a dolga. Because the problem with a small church is we can look at a big church and think, oh, God is moving there. Mert ugye, hogyha milyen kis gyülekezet beléjek ránézünk egy nagy gyülekezetre, akkor az a gond, hogy azt mondjuk, hogy fú, Isten ott így munkálkodik, mozdul. God's not moving here. Itt viszont nem. They're changing their city and we're just, well, here. Ők megváltoztatják a város, minek csak így, hát így itt vagyunk. We should never compare churches. Soha nem szabad a gyülekezeteket összehasonlítani. Simply because churches are different, cities are different. Egyszerűen azért, mert a gyülekezetek is különbözőek, a városok is különbözőek. We shouldn't idolize churches. Nem szabad a gyülekezeteket idealizálni. Think, oh, if we were only like that. Hogy bárcsak olyanok lehetnénk, mint ők. You know, every church has its part to play in its unique city. Minden gyülekezetnek megvan a saját feladata abban a saját városában. And every person has their unique task in the work of God. És minden egyes embernek megvan a maga különleges feladata Isten munkájában. What you do for the Lord is important. Amit teszel az Úrért, az fontos. What you do for the Lord is valuable. Amit az Úrért teszel, az értékes. Sometimes we can lose heart. Időnként így elcsüggedünk. And Paul understands this. In the New Testament he says, brothers, do not grow weary in doing good. És Pál is értette ezt, az Új Szövetségben írja is, hogy testvéreim, ne fáradjatok meg a jó Knowing cselekvésében. that your work for the Lord is not in vain. Tudván, hogy az Úrért való munkátok az nem hiába való. Your work for the Lord is not in vain. Az Úrért való munkátok nem hiába való. Here's one thing I've learned in my 20 some odd years of serving God. Ez az, amit én megtanultam a 20-valahány éves keresztény életem során. You never know how you're going to affect somebody. Soha nem lehet tudni, hogy hogyan érintesz meg valakit, hogyan leszel hatással valakire. You might not see the fruit, but that's not your responsibility. Lehet, hogy nem látod a gyümölcsét, de ez nem a te dolgod. You're to work for the Lord and the Lord's going to take care of it. Neked az a dolgod, hogy dolgozz az Úrért, és majd az Úr gondját viseli. You don't know how you're going to how somebody's life is going to be touched because of you. Nem tudhatod azt, hogy hogyan érinti meg Isten valahogy annak az embernek az életét rajtad keresztül. Maybe a person 5-10 years later will come back and say, look, that really helped me, what you said or did, whenever. Lehet, hogy valaki 5 vagy 10 év múlva jön vissza hozzád, és azt mondja, hogy mennyire jó volt, amit akkor mondtál, vagy tettél. What you do for the Lord, trust me, it is not in vain, even if you don't see the results. Hogy amit az Úrért teszel, hidd el, hogy nem hiába való, még akkor is, hogyha nem látod annak a gyümölcsét, eredményét. You know, we live in a very results-centered world in the West. Mi itt a nyugaton nagyon eredményközpontú világban élünk. In America, we want to see results as far as, success and money and growth and numbers. Mi Amerikában azonnal látni akarjuk a sikernek az eredményét, nyilván anyagi sikert, vagy valamilyen számbeli I was növekedést. thinking about that in Hungary, it's the same. Results are so important. De aztán rájöttem, hogy igazából Magyarországon is ugyanez a helyzet, az eredmények nagyon fontosak. Just look at the education system. It's all based upon results. Ha belegondolsz, az egész oktatási rendszer mind az It's all eredményekről about doing szól. good on a test, being successful to pass the felvételi or the érettségi. Mindent jól kell csinálni, hogy jó legyen a dolgozat, a teszt, az érettség, a felvétel. And if minden. you're successful, then wow, you'll go on to the next phase. És hogyha egy helyzetben sikeres vagy, akkor tovább léphetsz a következő fázisba. The kingdom of God, God's economy is different. Viszont Isten országa egy kicsit más. God's economy is different because we might never see results. Mert hogy lehet, hogy soha nem látunk eredményt. Sorry, my mom is calling me. Az anyukám hív. It's on my iPad. So, Az iPad-emen. Fura. Yeah, it's connected to my phone. It's weird stuff. Mi ezt akar a telefonommal? Anyways. Na mindegy. Yeah, you might not see results, Szóval lehet, hogy nem látsz eredményt. but that's okay.
De ez is jó. But you do have a task in the work of the kingdom of God. De van feladatod Isten országában. Whether it's big and visible or small and not seen, it's important. Akár ilyen nagy, látványos, vagy ilyen nem látványos, akkor is fontos. Don't lose heart. Hogy ne csüggedj el. Chapter 5. The Lord commanded Moses, saying, command the people of Israel that they put out of the camp everyone who is leprous or has a discharge, and everyone who is unclean through contact with the dead. You shall put out both male and female, putting them outside the camp, that they may not defile the camp in the midst of which I dwell. And the people of Israel did so, and put them outside the camp. As the Lord said, so the people of Israel did. 5. fejezet. Azután így beszélt az Úr Mózeshez: parancsold meg Izrael fiainak, hogy küldjenek ki a táborból mindenkit, akinek kiütése vagy folyása van, vagy holttest miatt tisztátalan. Akár férfi, akár asszony küldjék ki. A táboron kívülre küldjék őket, hogy tisztátalanná tegyék táborukat, ahol én közöttük lakozom. Izrael fiai így cselekedtek, kiküldték őket a táboron kívülre. Úgy cselekedtek Izrael fiai, ahogyan az Úr meghagyta Mózesnek. Chapters 3 and 4 show us God wants his people to be organized. Chapter 5 tells us God wants his people to be pure. A 3-as, 4-es fejezet azt mutatja, hogy Isten azt akarja, hogy az ő népe rendezett legyen, az 5-ösben pedig azt, hogy tiszta legyen. And there are some things that bring defilement to the camp. Leprosy, a person with a discharge, or somebody who's had contact with the dead. És vannak olyan dolgok, ami miatt tisztátalanná lenne a tábor, valakinek kiütése, folyása van, vagy holttest miatt And tisztátalan. these people are to be put out of the camp. És ezeket ki kell rakni a táboron kívülre. Now, I learned something interesting about this. One Bible commentator that I read said that this is probably one of the first incidences of what we would call a hospital. És hát egy nagyon érdekes dolgot olvastam, egy biblia kommentár azt írta, hogy tulajdonképpen ez az első feljegyzett formája a kórháznak. Where the people with an uncleanness, amikor az emberek egy tisztátalansággal, they would be put in a particular place and under medical supervision. Egy konkrét helyre összegyűjtötték őket, és orvosi felügyelet alatt álltak. And so you don't think of this as them kicking them out because they're worse or notorious sinners. Tehát ne úgy tekintsetek ezekre az emberekre, hogy ők rosszabbak lettek, és ezért kirúgták őket a táborból. Unfortunately, that's how this thing it evolved into that, where those outside the camp were viewed as horrible sinners. Sajnos ez valahogy így alakult, hogy így tekintenek ezekre az emberekre, hogy valami szörnyű bűnösök, hogy a táboron kívül vannak. It was a hygienic thing. It was a medical thing to keep people clean and healthy. Ez egyszerűen csak egy ilyen orvosi dolog volt, hogy az embereket egészségesen tartsák. But as they were marching to the promised land, God wanted his people to be pure. De Isten, ahogy így haladtak az ígéret földje felé, azt akarta, hogy a népe tiszta legyen. He didn't want anything that defiled in the camp because he dwelt there. Nem akarta, hogy bármi is tisztátalanná tegye a tábort, mert ő ott lakozott. And so God says, any man, any woman, there's no discrimination. És azt mondja tehát Isten, hogy akár férfi, akár nő, tehát nincsen semmilyen diszkrimináció. You know, if there's something happens, if there's leprosy, if there's a discharge, you got to separate them. Tehát akár valami leprása, akár valami folyás történik, el kell választani őket. And the Lord said to Moses, saying, speak to the people of Israel, when a man or a woman commits any of the sins that the people commit by breaking faith with the Lord, and that person realizes his guilt, he shall confess his sin that he has committed, and he shall make full restitution for his wrong, adding a fifth to it and giving it to him to whom he did wrong. But if the man has no next of kin to whom restoration may be made for the wrong, the restitution for the wrong shall go to the Lord for the priest, in addition to the ram of atonement, with which atonement is made for him, and every contribution and all the holy donations of the people of Israel, which they bring to the priest, shall be his. Each one shall keep his holy donations. Whatever anyone gives to the priest shall be his. Azután így beszélt az Úr Mózeshez: mondd meg Izrael fiainak, hogyha férfi vagy asszony bármilyen vétket követ el egy másik ember ellen, az az Úrral szemben válik hűtlenné, és így adós lesz. Az ilyenek vallják meg vétküket, amelyet elkövettek, térítsék meg adósságokat teljes értékben, és tegyék hozzá még az 5. részét. Úgy térítsék meg annak, akinek tartoznak vele. De ha nincs annak az embernek örököse, és így nincs kinek megtéríteni az adósságot, akkor az Úré, vagyis a papé lesz a megtérítendő adósság, az engesztelési koson kívül, amellyel engesztelést végeznek érte. A szent adományokból minden felajánlás, amellyel Izrael fiai a paphoz
visznek, azé legyen. Aki szent adományt visz, az az övé legyen. Amit a papnak ad, az a papé legyen. Okay, so this is talking about sin, and we know all sin is against God. Itt a bűnről van szó, és tudjuk azt, hogy minden bűn Isten ellen van. When we sin, there are certain sins where we only sin against God. God bless you. Igazam van. Vannak olyan bűnök, amiket csak tényleg Isten ellen követünk el. Where maybe there's, anger in our hearts or a bad motivation or lust or something. Amikor ilyen harag van a szívünkben, vagy valami rossz motiváció, vagy valami kívánság. But sometimes we sin against other people. De aztán van úgy, hogy más emberek ellen vétkezünk. We yell at them, we get mad, we lie, whatever. Kiabálunk valakivel, megharagszunk valakire, vagy hazudunk valakinek. And here's the thing, when we're convicted of our sin. És ez az, amikor bevalljuk a bűnünket, felismerjük. Most of the time, you know when you sin. A legtöbb esetben az ember tudja, amikor bűnt követel. You know right when you did it. That's a sin. Miért megcsináltad, azonnal tudod, hogy ez bűn volt. When the Holy Spirit convicts you, the thing you're supposed to do is first and foremost you confess your sin to God because you're breaking God's law and God's heart. Amikor tehát így a Szentlélek meggyőz a bűnösséget, az első dolog, amit tegyél, az az, hogy megvallod ezt Istennek, hiszen Isten törvényét szegted meg. There's always a need to deal with your sin before God. Tehát mindig a bűnöddel kapcsolatban Istennek kell elrendezni a dolgokat. But sometimes you need to deal with the sin you committed against another person. De időnként azt a dolgot is el kell rendezni, amit emberek ellen követsz el. What that means is sometimes you need to just swallow your pride and say, look, I'm sorry, I was wrong, I was a jerk. Ez azt jelenti, hogy időnként le kell nyelni az embernek a büszkeségét, és azt mondani, hogy hát én voltam a hibás, nem volt igazam, hülye voltam. This is hard for people. People do not like admitting that they are wrong. És ez nagyon nehezen megy az embereknek, nem szívesen ismerik el, hogy nem volt igazuk. Especially married people. Különösen a házasoknak. They don't like to admit, hey, I'm wrong. Nagyon nehezen ismerik azt, hogy most tényleg nem volt Married igazam. people like to always look at the other person. Hey, it's your fault. Mert értelemszerűen a házaspár mindig a másik a hibás. Not me, it's you. Nem én, te. And one of the biggest problems I think in marriage is the lack of forgiveness towards one another. És úgy gondolom, hogy a házasság az egyik legnagyobb baj, az, hogyha a házaspár nem tud megbocsájtani a másiknak. And it starts by verbally saying, I am sorry. És ez úgy kezdődik, hogy konkrétan megmondom a másiknak, hogy sajnálom. Some people just don't do that, and that's why there's problems. Vannak emberek, akik egyszerűen képtelenek ezt megcsinálni, és innen fakadnak a problémáik. But here, if you sin against somebody, God is saying you need to make it right. Ha valaki ellen valami bűnt követsz, akkor Isten azt mondja, akkor azt neked kell helyrehoznod. Now, in this case, it seems that there was a financial issue to the sin. Úgy tűnik, hogy ebben a konkrét helyzetben valamiféle anyagi vonzata volt a bűnnek. And a lot of the law, it's really just case studies. És hát ugye nagyon sokszor a törvény az csak ilyen it's as a result of a certain incident. Tehát egy konkrét eset, tehát egy esettanulmány, tehát egy konkrét esetre reagál valahogyan. And in this case, it seems like there could have been two people. One person ripped another person off. Úgyhogy valószínűleg itt is az történhetett, hogy egy ember lehúzott egy másik ember. And God is saying, don't just say I'm sorry. És azt mondja Isten, hogy most ez nem lesz elég, hogy annyit mondasz, hogy sajnálom. I'm sorry I stole from you. I'm sorry I cheated. That's fine. Bocsánat, hogy megloptalak, vagy csaltam, és ezt persze el kell mondani. God is talking about restitution, making things right. Itt Isten a helyreállításról is beszél, hogy helyrehozni a dolgokat. And in this case, God says, whatever you stole or took unrightfully, you add 20% to it. És azt mondja Isten, hogy bármit is elloptál, vagy jogtalanul elvettél, azt add vissza, és még adjál hozzá plusz 20%-ot. Now, here's the thing. Yes, you do need to say I'm sorry. Tehát a helyzet az, hogy igen, el kell mondani, hogy sajnálom to another person. a másik embernek. But sometimes you need to make restitution. De időnként kárpótolni is kell azt az embert. And that looks different in every situation. És ez minden helyzetben másként néz ki. But the result of confession
should be restitution. Így tehát ennek a bűnvallásnak a következménye a kárpótlás is kell, hogy If legyen. you've stolen something, if you've taken something, Hogyha valamit elloptál, elvettél, you give it back. You make it good. akkor azt vissza kell adni, és így helyre kell hozni. That's what's honoring to God. Ez jelenti ebben az esetben, hogy megtisztelni Isten. Now, don't think you ever have to repay God, because you don't. Ne gondolod, hogy Istennek bármit is vissza kell fizetned, mert nem. We don't have to restore, we don't have to make things up to God. Tehát ilyen értelemben mi nem tudunk Isten felé Because tartozni. that would lead us down a dangerous path Ugye ez egy nagyon veszélyes ösvény, of us trying to make up for our sins. hogy így fizetni akarunk a bűneinkért, But we don't have to, because we know Jesus paid the price. de nem kell, hogy fizessünk a But bűneinkért, mert tudjuk, hogy Jézus már this is kifizette. about taking responsibility for your actions, saying you're sorry, and if you've cheated somebody or done wrong, you restore 20%. Itt egyszerűen csak arról van szó, hogy felelősséget kell vállalni a tetteidért, hogyha valakit így csaltál vagy megloptál, akkor azt jóvá kell tenni, és még plusz 20%. Now, I'm going to ask Norby to read the rest of the chapter. Felolvassuk most a fejezet hátralévő részét. It's a very interesting case study about jealousy in marriage. Ez egy nagyon érdekes esettanulmány a házasság és a féltékenység kapcsán. Azután így beszélt az Úr Mózeshez: szólj Izrael fiaihoz, és mondd meg nekik, ha valakinek a felesége eltévejedik, és hűtlenséget követel ellene, és valaki vele hál és közösül vele, de férje előtt titokban marad, hiszen az asszony titkolja, hogy tisztátalanná vál, tanú pedig nincs ellene, mert nem érték tetten, de a férjben féltékenység támad, és féltékeny a feleségére, hogy tisztátalanná lett, vagy ha féltékenység támad benne, és féltékeny a feleségére, holott az nem lett tisztátalanná, akkor vigye el a férj a feleségét a paphoz. Vigye el az érte járó áldozatot is, 1/10 véka árpalisztet, de olajat ne öntsön rá, sem tömjét ne tegyen rá, mert féltékenységi áldozat az, emlékeztető áldozat, bűnre emlékeztet. Vezesse oda a pap az asszonyt, és állítsa az Úr színe elé. Vegyen a pap egy cserépedénybe szent vizet, azután vegyen a pap a hajlék földjén lévő porból, és tegye a vízbe. Állítsa a pap az asszonyt az Úr színe elé, bontsa ki az asszony haját, és tegye annak a tenyerére az emlékeztető áldozatot, féltékenységi áldozat az. A keserű, átokozó víz azonban maradjon a pap kezében. Azután eskessen meg őt a pap, és mondja ezt az asszonynak: ha nem hált veled senki, ha nem tévejedtél tisztátalanul férjettől, ne ártson neked ez a keserű, átokozó víz, csak akkor, ha eltévejedtél férjettől, és tisztátalanná váltál, mert férjeden kívül más is hált veled. Eskesse meg a pap az asszonyt az átokozó esküvel, és ezt mondja neki a pap: tegyen téged az Úr esküvel elátkozottál néped között. Tegye az Úr medencédet koraszülővé, méhedet dagadtá. Ha hatoljon beléd az átokozó víz a belső részeidbe, dagadjon meg a méhed, és legyen koraszülővé a medencéd. Az asszony pedig mondja rá: Amen, amen. Azután írja fel a pap ezeket az átkokat egy lapra, mossa bele a keserű vízbe, és itassa meg az asszonnyal a keserű, átokozó vizet, hadd hatoljon bele az átokozó víz, keserves fájdalmat okozva. Azután vegye ki a pap az asszony kezéből a féltékenységi áldozatot, mutassa fel az áldozatot az Úr színe elő, és vigye az oltárhoz. Vegyen a pap egy marokkal az áldozatból, az asszony emlékeztető áldozatából, és füstölögtesse az oltáron. Azután itassa meg az asszonnyal a vizet. Miután megitatta vele a vizet, az történik, hogy ha az asszony csak ugyan tisztátalanná vált, mert hűtlenséget követett el a férjével szemben, belehatolt az átokozó víz, keserves fájdalmat okozva, megdagadta a méhe, és koraszülővé válik a medencéje. Az az asszony átkozott lesz népek között, de ha nem vált tisztátalanná az asszony, hanem tiszta marad, akkor a víz nem árt neki, és képes lesz gyermeket szülni. Ez a féltékenység törvénye. Ha egy asszony eltévedik férjétől, és tisztátalanná válik, vagy ha valakiben féltékenység támad, féltékeny a feleségére, és ezért az Úr színe állítja az asszonyt, akkor hajtsa végre rajta a pap azt az egész törvényt. A férj mentesül a bűntől, az asszonynak pedig bűnhődnie kell, ha bűnös. Very strange, I know. Tudom, ez egy nagyon fura rész. Few observations about this. Néhány megfigyelés ezzel kapcsolatban. This, you need to understand, I think serves for the protection for a woman. Én azt gondolom, hogy ez pont a nőnek a védelmére szolgált. That it would keep her husband from losing his temper and beating her or killing her. Hogy a férfi így féltékenységében ne veszítse el a fejét, és ne verje agyon az asszony.
So this was for her protection, I think. Szóval én úgy gondolom, hogy ez pont a nőnek a védelmére szolgál. Again, it's very strange. Tényleg nagyon fura. But this is talking about jealousy in a marriage. De itt ugye a házasságban a féltékenységről beszél. And you know, just honestly, it happens. És hát igazán ez tényleg megtörténik. Where one of the spouses is jealous of the other for another reason. Amikor az egyik házastárs féltékeny lesz a másikról, ami miatt. Or one of them suspects inappropriate behavior from the other one. Vagy az egyik valamiféle nem megfelelő magatartást gyanít a másik irányából. And you need to understand that people connect more than just physically and sexually. És azt meg kell értenünk, hogy az emberek nem csak fizikailag, szexuálisan kapcsolódnak. A lot of inappropriate extramarital relationships are emotional. Nagyon sok házasságon kívüli nem helyén való kapcsolat igazából érzelmi. Maybe the wife, she feels neglected by her husband. Például mondjuk a feleség elhanyagolva érzi magát. Or the husband just treats her like a complete idiot, like a jerk. Vagy mert hogy a férje nagyon bunkón bánik vele. You know, he doesn't lift a finger to help her. Eszébe se jut, az ujját sem mozgatja, hogy segítsen. You know, he expects her to serve him. És a férfi elvárja, hogy mindenben kiszolgálja a nő. He just sits on his butt and does nothing. És ül az ülepén, és nem csinál semmit. And a woman, you know, she's not going to feel appreciated that way. És hát nyilván ez egyáltalán a nőnek nem esik jól. But maybe there's going to be a man in her life, a colleague, somebody who's going to make her feel loved and wanted. És ezzel szemben meg mondjuk van az életében egy férfi, mondjuk egy kollégája, aki nagyon is így nagyra becsüli, vagy ilyen szeretettel she veszi might körül. never sleep with him, never have a sexual thing with him. És lehet, hogy soha nem fekszik le a nő azzal a férfival. But she has an emotional connection that she should only have with her husband. De mégis egy olyan érzelmi kapcsolat keletkezik közöttük, amit a feleség csak a férjével kellene, hogy legyen. There's a ton of reasons for jealousy in marriage. És ugye rengeteg oka lehet a féltékenységnek a házasságban. Sometimes if there's a suspicion of suspicion on one of the partners, sometimes it's justified and sometimes it's unjustified. Ha felmerül valamelyik félben a gyanú, van, hogy ez indokolt, van, hogy nem. Sometimes you just feel like, look, my spouse is cheating on me. They're being unfaithful to me. Valamikor az ember úgy érzi, hogy a házastársam így megcsal engem, hűtlen hozzám. And it needs to be dealt with. És ezt valahogy el kell rendezni. This is the Old Testament way to deal with it. Az Ószövetségben ezt így rendezték. The jealous husband, they would bring this barley and this, water. They'd make bitter from the dust and everything. Ugye a féltékeny férj elvitte ezt az árpát, meg a vizet, meg keserű vizet csináltak a vízből, would porból. drink it as she held the grain offering in her hand. Megitta a nő ezt a vizet, közben a gabona áldozatot tartotta a That kezében. was symbolic of her fellowship with God. Ez az Úrral való közösségének a szimbóluma Saying volt. that, hey, God sees me, God knows. Hogy mondván, hogy Isten lát engem, And Isten the priest tudja. would pronounce this oath over the woman. És a pap ugye kihirdette ezt az esküt, vagy And átkot the a nő priest would fölött. say, if this woman, if she was innocent of the accusation of adultery, És ugye azt mondta, hogyha ártatlan volt a vádlás kapcsán, she'd be free from this bitter water that brought a curse. akkor nem hoz rá rosszat ez az ártott hozó víz. But if she were guilty of adultery, then the curse would take effect upon her. Ha viszont tényleg vétkes volt, vagy bűnös volt ebben a vádban, akkor az átokozó víz tényleg azt hozza, amit ígért. Some people say that this concoction, the dust and everything, it would cause her to miscarry if she were pregnant with another man's child. Van, aki azt mondja, hogy konkrétan itt arról volt szó, hogy a víz meg ennek a pornak a keveréke ilyen elvetélt a gyerek. Elvetést okozott, hogyha ugye annak a másik férfinek a gyerekét hordta. This curse would make her womb and her belly swell. És az átoktól így a méhe így megdagadt. And she would say, Amen.
És a nő azt mondta rá, hogy She would ámen. agree. Egyet értett. See, she couldn't say, well, my husband, he neglected me. Úgyhogy itt nem mondhatta azt a feleség, hogy hát igazán a férjem elhanyagolt. Well, me and this other guy, we love each other. És egyébként is én meg az a srác szeretjük egymást. It's okay in God's eyes. God forgives. Úgyhogy ez így rendben van Isten szem előtt, Isten megbocsájt. She would have to agree with this pronouncement of hers. Nem, őnek egyet kellett értenie ezzel az átok hirdetéssel. And then the priest would, write the oath on a scroll and put the dry ink into the water and all this stuff. És akkor ezt az átkot a pap ugye leírta egy papírra, utána bemosta a tintát ebbe a vízbe. And then the judgment of God would be evident over time. És utána Istennek az ítélete az egyértelművé vált egy idő után. And either she was guilty or she wasn't, but this whole thing was a process for her. Akár bűnös volt, akár nem, mégis ez egy ilyen folyamaton kellett végigmennie. But what is the point here? De mit a lényeg? God doesn't want any foothold of jealousy or suspicion in marriage. Isten nem akarja, hogy bármi a féltékenységnek, vagy bármi kis ilyen nyoma legyen a házasságban. Anything that would cause division. Bármi, ami ilyen megosztottságot hoz. And for that to happen, there needs to be open and honest communication. És ehhez egy ilyen nyílt és őszinte kommunikációra van szükség. Because jealousy leads to bad things. Mert ugye a féltékenység azért az rosszra vezet. And I hate hearing about people. And I hate seeing marriages that break up. És én nagyon utálom hallani, vagy látni azt, hogyha házasságok felbomlanak. Because one of the people was just doing their own thing and they were jealous or turned away or whatever. Mert az egyik vagy a másik fél csinálja maga kis dolgait, a másik féltékeny lesz, meg minden. The cure for jealousy is to love one another. És a féltékenységnek a gyógymódja az az, hogyha szeretjük egymást. To esteem the other one more highly than yourself. Többre tartjuk a másikat, mint saját magunkat. To put the other person's needs first. Ugye a másik személynek a szükségleteit helyezzük előtérbe. We should not be jealous and we should not give way to jealousy. Nem szabad féltékenykednünk, meg nem szabad helyet adni a If féltékenységnek. you are in a relationship and there you have some suspicion, just talk about it. Hogyha egy párkapcsolatban vagy és ilyesmire gyanakszol, akkor azt meg kell vele beszélni. Now sometimes you need to use a little tact. Időnként ugye óvatosan kell ezt megoldani. I think of Esther and the way she talked to her husband Artaxerxes. És ugye most Eszterre gondolok, hogy hogyan intézte a dolgát a férjével, Artaxerxesszel. You know the story of Esther. Ugye Eszter történet mindenki She ismeri. was chosen to be queen. Ugye ő lett a királynő. That's an interesting story in itself, but Magában is egy érdekes történet, mindegy. she was Jewish and she hid her heritage from everybody. És ő zsidó volt, de ezt az örökségét mindenkitől elrejtette. And the king's right-hand man Haman hated the Jews because of Esther's relative Mordecai. És hát a királynak a jobb keze Hámán gyűlölte a zsidókat, Eszternek a rokona Mordokhai miatt. Because Mordecai would not bow before Haman. Mert hogy Mordokhai nem volt hajlandó leborulni Hámán And előtt. Haman said, okay, I want to kill all of the Jews because this one Jew won't bow to me. És hát Hámán meg azt mondta erre, hogy jó, akkor meg akarok ölni minden zsidót, mert ez az egy zsidó nem borult And előttem. so Haman, he gets authority from the king, and the king gives him his signet ring. He writes a letter on a certain day. All the people of all the king's provinces can kill any Jew they want. És hát Hámán el is írja, amit akar, hogy a királytól kap egy engedélyt, aki a pecsétet is ráteszi a gyűrűjének a pecsétjét erre a rendeletre, hogy egy bizonyos napon, aki bármennyi zsidót meglát, megölheti, hogy akarja az összes provinciában. And Mordecai sends a message to Esther. Look, Esther, God has put you in a place for this time. És Mordokhai egy üzenetet küld Eszternek, hogy Isten nem véletlenül helyezett abba a helyzetbe téged. And what does Esther do? És mit csinál Eszter? She hadn't seen her husband in a month.
Már majd egy hónapja nem And találkozott you a got to remember, in férjével. that day, if you walked into the king's throne room unannounced, if he didn't raise his scepter, your head would fall off. Your head would come off. És hát ugye akkoriban az volt a szokás, hogy ha hivatlanul mentél be a király elé, és ő nem emelte föl a botját, akkor levágták a fejedet. But she says, okay, I'll do it. So she goes in. King's like, honey, haven't seen you in a while. Come here. És hát ő ugye Eszter ezt megkockáztatja, bemegy a király elé, aki viszont örömmel látja, hogy szerbusz drágám, mi újság? What can I do for you? Mit tehetek érted? She says, you know what? Would you come to my palace for dinner? They had different palaces. Would you come to my place for dinner tonight? És azt mondja neki Eszter, hogy mi lenne, hogy eljönnél hozzám az én palotám, a külön palotába értek, az én palotám ma este And vacsorára. bring Haman too. És hozd el Hámánt is magaddal. And Artaxerxes is like, cool. És hát úgy volt, hogy oké, He persze. goes to dinner. Elmennek She vacsorára, serves him meat and wine, és ugye Eszter felszolgál neki húst, meg bort. the way to a man's heart. Ilyen egyszerű út a Meat and férfi. wine. Okay, some men like beer, but that's fine too. Ilyen egyszerű a férfi szívéhez az út, ugye bor, meg húst, persze van akinek sör, de az se gond. And he's like, oh, honey, what do you want? És akkor még jobban megörül, hogy na, drágám, mit You can have up akarsz? to half the kingdom. Akár fele királyságot is. And she said, you know what? I want you to come back for dinner tomorrow night. És azt mondja neki Eszter, hogy mi lenne, ha holnap is eljönnél vacsorára? Awesome! Király. So he comes back the next day. Úgyhogy következő nap is visszajön. He eats, he's had wine, he's had meat, he's a happy man. És hát ugye eszik, iszik, jól lakik, örül. And he says, honey, tell me what's up. És akkor, na drágám, mondjad, mi van? And then she drops the truth bomb on him. És akkor dobja rá az igazságbombát Eszter. You know how the story ends, but the point of me telling you this is how she talked to him. És hát ugye mindenki tudja, mi lesz a vége, de amiért ezt elmondtam, az az, hogy hogyan beszél vele. And so you need to sometimes use tact when talking with your spouse about certain Úgyhogy things. időnként ilyen okosan, bölcsen, taktikusan kell beszélned a házastársaddal ilyen Maybe it's esetben. making his favorite meal. Lehet pont az, hogy a kedvenc kajáját csinálod meg. Maybe it's buying her favorite dessert. Vagy a hölgynek, vagy a feleségednek veszed meg a kedvenc desszertjét. But you know, it's softening things up a little bit. Egy picit így megpuhítani a dolgokat. But anyways, yeah, just don't let things come in and destroy relationships. A lényeg tehát az, hogy ne engedjétek, hogy valamilyen dolgok így beszivárogjanak, hogy tönkretegyék a kapcsolatotokat. Let's pray. Imádkozzunk. Lord, we thank you for your word. Urunk, köszönjük a Te igédet. Even though it's hard, it's dry, it's a little boring sometimes. Még akkor is, hogyha ilyen nehéz, vagy száraz, vagy időnként I unalmasnak thank you tűnik. that there are still lessons we can De learn. hisszük azt, hogy mindegyikben van valamilyen tanulság, amit And we tanulhatunk. thank you for these lessons tonight. És köszönjük a ma esti dolgokat In is. Jesus' name. Jézus nevében. Amen. Amen.